Kettő. Három. Ez meg volt rendezve. Ez minden látta. Csolás. Hölgyeim és uraim, azt hiszem indulhatunk, és akkor egy jó tanulhatunk. Németek előzettem. Na, figyeljetek! Az új pár, fogadják be őket, hisz a mai napon egymásnak hűséget esküdtek. Legyen az új párnak eskütétele, mindkettőjük örök javára, üdvére. Az Úristen árassza áldását fejükre, na meg velük együtt a kedves szülőkre. Az ifjú pár, mely ott fázósan kint vagyon, a hosszú út alatt elfáradt nagyon. Fogadják szívesen szép hajlékunkba, és részesítsék őket vidám mulatságukba. Most pedig táncra perdüljön minden ember lába, kérem szépen vacsoráig mindenki, jó kedvel járja! Húzzá cigán! Érezd bent a falu, legyszer lánya, hivatalos vagyok oda én is. El nem mennék, ha százszor hivatni is. Hivatalos vagyok oda én is. El nem mennék, ha százszor hivatni is. Csak egy kislány nevelte,
együtt kedves vendégeknek! Vigöröm szárnyaljon, szálljon fel az égig! Az Isten áldása legyen rajtunk végig! Kedves vendégek, az asztal meg van terítve, kés, kanál, villa, minden elő van készítve, kérem telepedjenek le melléje, hisz Frédi barátomnak is meg kell még melegednie. Kin a konyhában már zaklat a szakásné, ha sokat várunk, minden hűlik. Nosza muzsikus barátaim, szóljon át a tucs, ezzel át dicsértessék az Úr Jézus Krisztus. Csak igaz! Kívánni a nász éjszakára, hogy a kedves felesége lába is úgy álljon az ágyba, ahogy egy két kanál áll a tálba. A kedves felesége lába nem így áll az ágyba, ahogy egy két kanál áll a tálba, csapjon rá a püspök falatjára, akkor majd talán úgy áll a felesége lába az ágyba, ahogy a két kanál áll a tálba. Jó étvágyat kívánok!
És hölgyeim, és tiszteletem, és asszonyom! Finom tyúkust hoztam paradicsom mátással, szegény állat, csak 30 évig gubolt a szomszéd asszony kakasát. Gyengesége miatt a buzát meg nem ette, egész életében csak a tápot tette. Itt meghozom a gombamátást, melytől a vőlegényünk megmátsza a párját. Lászlagy uramék is másszanak meg egy görbe fák, a két vőfér a kis csikó édesanyját, a régi barátom meg valami szabadon maradt kis nyár. Jó évvel! Köszönöm. Szívesen! Köszöntelek titeket! Kívánom, hogy legyen boldog páros életetek, s a Jóisten áldása legyen mindig véletek. Nikolett, itt ülsz most előttem fehérben, fejeden fátyol volt, szívedre nagy öröm és boldogság volt. Leány életednek a mai napon vége, hisz azt letetted nemrég az oltár elében. Mert itt ül melletted Attila, akinek hűséget ígértél egész életedre. Attila, arra kérlek téged, szeress feleségedet, mint minket az Isten, mert egy virágot találtál, s azt ne hagyd elhervadni, szeretettel gondozd, és segítsd virulni. Mikor az élet útján majd kéz a kézben jártok, együtt keresitek majd a boldogságot, azt ne felejtjétek, Isten életetekből ki sose hagyjátok. Vőlegény, mennyasszony, ki itt ültök ketten, kívánom, hogy értessen titeket az Isten. Legyetek a földön szerencsések mindig, és szeressétek egymást úgy, ahogyan élünk. Kedves vendégek, töltsenek italt poharukba, ígyunk az ifjú párra, boldogságukra, s majd a megszületendő apróságukra. Éljen az ifjú pár! Éljen! Még kettő perc türelmüket kérném szépen. A polgári szertartás keretében a szép időjárás miatt, ugye, elmaradt az a pillanat, amikor a vőlegény és a mennyasszony egy közös gyertyát meggyújtanak, ami ezután a közös életük útját jelképezi. Álljatok fel, légy szíves! És arra kérlek benneteket, hogy minden évben, május 25-én este, vagy bármelyik időpontban gyújtsátok meg ezt a gyertyát, ha csak 2 percre is. De gyújtsátok meg, és gondoljátok el, hogy mikor és hogyan fogadtatok egymást a különbségét. Nagyon sok boldogságot kívánok! De hát fődő hatustuk. További jó étvágyat kívánok mindenkinek, akit érdekel a BL döntő 0-0. Szépen feldarabolva itt van a létes, már az illatától nem lesz senki ért. Egyenek csak sokat, vegyenek belőle,
egészséges étel jót állok ére. Van közte túros, mákos, tökös, de a tökös az jó kemény szárával. Bízunk be, hogy a mennyasszonyunk is megkapja majd hajnal hasadtával. További jó étvágyat kívánok! Ma az esküdtévelek napja van az ifjúpár számára, eddig komoly volt, voltunk az anyakörnyezetű előtt, voltunk az Isten színe előtt, most önök előtt is szeretném, hogyha esküdtenne mind a vőlegény, mind a mennyasszony. Szerintem a mennyasszony kezdje, már csak azért, mert ő a vőt, tészi a sájától. Én csak főzőkanál eskünek neveztem el. Lekapcs. Én beszélek hangosan mikrofon nélkül, de mikrofonban semmi más nem kell tenned, mint azt elismételni, amit én mondok. Egy baj van. Nem tudom, hogy... Azt tudom, hogy Bocskó Nikolett, de milyen hivatalos neve? Balogné Bocskó Nikolett. Jó. Tehát, én Balogné Bocskó Nikolett. Én Balogné Bocskó Nikolett. Ezennel megígérem mindenkinek. Hogy mostantól jó házi asszony leszek. A pasikat elkerülöm. Az uramat megbecsülöm. Azt mondja, hogy a gyerekeket jól nevelem. Őket soha el nem verem. A fodrásznál nem időzöm. Időben hazamegyek és főzöm. Férjemnek is jó lesz a sora. Mindig várja otthon finom, friss, meleg vacsora. Hülyeséggel nem nyaggat... Ja, nem, várj! Dédelgetem, cirógatom. Úgy van, hülyeséggel nem nyaggatom. Isten engem úgy segéljen! Köszönöm szépen! Apám gondoltam a pécsünkre, hogy ez Jézus csak annál adott. Na, oké, te vagy. Mind belé tartsa, mert akkor mi lesz bár egy szegény teáltalára? Még szokom próbálni. Nagyon jó. Jobb kezed, felhúzod a pakicsot. Ugyanaz. Én Balog Attila az esküvőm napján fogadom. Így kell határozottan. Nem iszom, nem nőzöm. Nem iszom. Minden vasárnap én főzök. Én nem főzelek. Munka után hazatérve bátor leszek.
Mikrózzá hazatérve, bátor leszek. Amit az asszony főzött, mindent megeszek. Az asszony főzött, mindent. Mit mondtam ilyen sem? Ha az éjjel-nappal Budapest megy a tévében, ha az éjjel-nappal Budapest megy a tévében, nem tüntetek, leülök csendben. Nem tüntetek, leülök csendben. A feleségem fényképét mindig magamnál tartom. A feleségem fényképét mindig magamnál tartom. És többet soha más nőre rá se nézek. Soha rá se nézek. Ja, és a legfontosabb, fizetésemet rendben hazaadom. És most jön a legszebb, legalább naponta egyszer megdicsérem az anyósom. Harmszok! Megosztom a sülteget, számtalan sok félék! Köszönője meg hát kiki jól a kését, hogy ki ne csorbítsa a tányérja szét. Gazdasszonyom nagyonban vagyon, szívét a bánat nyomja, jaj de nagyon. Behoztam a kakasár dupla tarajával, nem gubbaszkodik az már többet a szomszédasszony tyúkjára. Pedig szerettem szegény asszony, mert jó példát mutatott, a sok tény között olyan szép rendet tartott. De most már nem kukorékol hajnal hasadtára, s nem gubbaszkodik többet a szomszédasszony tyúkjára. Etálba pedig párolog az ízletes kás, amely mesztelen, Atikám azt mondják, és bizonyíthatom, aki megnősül, az mind esztelen. További jöjjön. Hosszú a
Szoros lányok mindez könnyen szemmel nézni. De ugye, az uram, az Isten majd őket is rásegíti, ugyan, hogy a ránk, minket is rásegített. Majd meglátják, hogy mi lesz belőle. Megkérném önöket, hölgyeim és uraim, tisztelet!